Magyar Nobel-díjas fizikus Gábor Dénes neve örökre összeforrt a holográfiával. Azzal a forradalmi technológiával, amely mára a tudományoktól a művészetekig, az orvostudománytól a biztonság technikáig számtalan területen alapvetővé vált. Gábor Dénes 1900. június 5-én született Budapesten, egy zsidó származású polgári családban. Tanulmányait a Műegyetemen kezdte, majd 1920-ban Berlinbe ment, ahol híres Charlottenburgi Műszaki Egyetem hallgatója lett. Itt a német ipar és tudományos élet központjában kezdett el mélyebben foglalkozni az elektromossággal és a fény fizikai tulajdonságaival. 1933-ban a náci hatalomra jutás után zsidó származása miatt elhagyta Németországot és Angliába költözött. Itt kezdett el dolgozni a British Thomson Houston vállalatnak, majd a világ egyik legnagyobb elektronikai cégének, a British Telecom elődjének, a Standard Telephones and Cablesnek. A második világháború után 1947-ben született meg korszakalkotó találmánya, a holográfia elmélete. Eredetileg nagy felbontású elektromikroszkópiáját szerette volna továbbfejleszteni, de rájött, hogy a fénnyel való térbeli információ rögzítés is lehetséges. A holográfia lényege, hogy nem csak a fény intenzitását, hanem annak fázis információját is rögzíti, vagyis a tárgyak teljes háromdimenziós képét képes visszaadni. Azonban találmányát sokáig nem lehetett gyakorlatban alkalmazni. A technológia túl gyorsan megelőzte a korát. 1971-ben Gábor Dénes megkapta a fizikai Nobel-díjat a holográfia alapelveinek felfedezéséért és fejlesztéséért. A Nobel-bizottság külön kiemelte, hogy ez a technológia új távlatokat nyitott a tudományos képalkotásban és adattárolásban is. Gábor Dénes azonban nem csak kutatóként volt aktív, hanem gondolkodóként is, aki sokat foglalkozott a tudomány társadalmi felelősségével. A tudósok felelősség óriási. Úgyis mindenki megérti, hogy milyen felelősség van arra, hogy ne legyen atomháború. De jön egy új felelősség. Ugye egyre világosabb lesz, és főképpen matematikusok és mérnökök munkája által, hogy cirka 100 év múlva, ha így megyünk tovább, akkor fölesszük a világ kincseit, kimerítjük a természetes kincseket, és az egész Föld nagyon szegény lesz. Ez most a nagy felelősség. Művei közül kiemelkedik a Jövőszobra és a Találjuk fel a jövőt című könyve, amelyekben az emberiség technológiai fejlődésének etikájáról és veszélyeiről elmélkedik. Ma ezek a gondolatok talán aktuálisabbak, mint valaha. Gábor Dénes 1979-ben hunyt el Londonban. Öröksége azonban tovább él, nem csak a hologramban, hanem abban a szemléletben is, amely ötvözi a mérnöki precizitást az emberi felelősséggel.